Szalai Szilvia vagyok, a nyugati hatásszéről jövök, tehát Sopron mellett ott élek és ott dolgozom. És hol tanultad a programot? A kurzus BT-nél végeztem el a lakberendező iskolát, és ott kerültem kapcsolatba a programmal. Értem. És milyen projektjeid vannak, illetve ki tudsz emelni egy projektet, ami a szívedhez közel áll? A szívemhez közel áll ez a fürdőszoba, ami itt bemutatásra került. Ez egy nagyon szép projekt, ez egy klasszikus fürdőszoba. Illetve igazából legszívesebben tényleg fürdőszobákat tervezek. Egy veszprémi családi háznak a fürdőszoba terveit készítettem el. Ezután következik a nappali, konyha, hálószobája ugyanennek a háznak. Ez egy 2 főre átépítés alatt lévő 2 fős háztartásnak a belső tervezése lesz. Az Art Decót nagyon szeretem, mert ott minden az, ami, tehát ott a márvány az márvány, a réz az réz, a bőr az bőr. Ez egy igazán nagyvonalú, nagyon-nagyon szépen komponálható stílus. Mondanál egy pár szót az elvekről, hogy hogyan tervezel egy modern fürdőszobát? Mik azok a berendezések, mik azok az elrendezési elvek, amiket szeretsz alkalmazni? Hát a legjobban tervezhető fürdőszoba szerintem az a 7 négyzetmétertől fölfele. Ezeket már elég jól lehet tervezni. Ami az én véleményem, a nagyon fontos, hogyha belefér a fürdőszobába, akkor mindenképpen tervezzünk dupla mosdót. Akár 2 fős háztartás, vagy annál többnél pedig ez egy nagyon hasznos és nagyon fontos dolog. Mindenképpen megéri ezt betervezni. A reggeli csúcsforgalom. A reggeli csúcsforgalom, esti csúcsforgalom, igen. Tehát ez egy borzasztóan hasznos dolog. Akkor figyelembe kell venni a megrendelőnek az igényeit, zuhanyzót szeretne, kádat és zuhanyzót szeretne. A mosógép elhelyezésre kerül a fürdőszobában, vagy van külön mosókonyha, kisgyerekek, csak felnőttek, idősebbek, esetleg szélesebb zuhanyzó, belépős fürdőkád, mind ezeket sorolhatnám, de ezek mind a megrendelők igényei szerint alakulnak. És hogyan szoktak prezentálni a projektet az ügyfelek felé? A projekteket egy alaprajzzal, egy építészeti alaprajz, hogy Ez elégséges? Nem, ehhez még jön egy berendezési alaprajz, ami természetesen színesbe készül el, illetve a tervezési folyamat során még nem kész látványterveket, de a berendezett helységről képeket küldök, ami alapján tudunk esetleg még változtatni. És a legvégén a rendelet, tehát a kész fotorealisztikus képeket akár egy PPS bemutatóban, vagy tervlapokon küldöm meg az ügyfélnek a teljes tervdokumentációval, leírással, tanácsokkal, ötletekkel, javaslatokkal. Most látod igazából először a vásáron a live programot. Igen. És a te projektedet. Igen. Mik az első benyomásaid a live programról és arról, amit láttál? Nekem nagyon tetszett, nem csak a sajátom, hanem az összes live panel készített munka nagyon tetszik. Én szerintem ez egy nagyon jó dolog a megrendelők fele oda tenni ezeket a igazából elkészült videókat, hogy milyen is lehetne berendezve ez a ház, és olyan, mintha körbe sétálnánk a berendezett objektumokat. Köszönöm szépen. Én köszönöm. És az elérhetőségeidről egy pár szót, tehát hogyha az ügyfelek meg akarnak találni téged, hol keressenek? Soprontól nem messze a Fertőparton, Fertőszéplak helyileg világörökségi rész, és a Facebook oldalamon fent van a telefonszámom, e-mail címem, és illetve munkáim folyamatosan kerülnek feltöltésre.